Szép jó estét kívánok mindenkinek, nagy örömmel látom, hogy sokan összegyűltünk. Szeretnék bemutatkozni, engem Szépnékes Szilvának hívnak, és a Forever üzletben 18 éve vagyok itt. Kezdetben egyedül. Az volt a legfontosabb, hogy a termékeket használjam, és azt fogyasszam, de volt egy olyan szög, ami nagyon-nagyon szúrt, ami miatt én szerettem volna más életet élni, és akkor kinyitottam a termékek után a fülemet, és megértettem, hogy ebben az üzletben, ebben a Forever lehetőségben van választás. Van választási lehetőség, és elgondolkodtam azon, hogy hogyan szeretnék én élni úgy igazán. Visszatértem a gyerekkori álmaimhoz, azokhoz az elképzelésekhez, ahogyan én általános iskola vége fele, középiskola fele elkezdtem azon gondolkodni, hogy milyen is lenne nekem az a jó élet. Én nem tudom, hogy ön, aki ma itt ül, vagy te, aki ma itt ülsz, hogyan szeretnél igazán élni, mit szeretnél az életeddel kezdeni. De elképzelhető, hogy szeretnél talán egy másik házat, vagy belülről egy jobban összerakott házat, egy modernebb épületet, jobb felszereltséggel, egy jobb autót. Vagy gondolsz arra, hogy a gyermekeidet szeretnéd tanítatni, vagy te magad akarnál valami pluszt az életedben, egy új szakmát, egy új ismeretet összegyűjteni. Vagy szívesebben lennél együtt a barátaiddal, a családoddal szabadidőben. Vagy jó lenne, hogyha lenne egy kis plusz tartalék, hiszen sok a számla, amit ki kell fizetni. Hogyha te megoldásra vársz az életedben, és megoldások kellenek, akkor én ajánlom neked azt, hogy ugyanúgy, ahogy mi annak idején, és a kedves barátaink az üzletben kinyitottuk a fülünket, te is nyisd ki, és nézd meg, hogy milyen lehetőség van ebben a Forever Living Products lehetőségben, üzletben. Ennek a cégnek az alapítása 1978-ban történt meg, hát visszagondolni is elképesztő, hogy milyen régen volt, és ez a vállalat, ez a mai napig virágzik, sőt, ahogy visszatekintünk az elmúlt évekre, itt Európában is óriási növekedésnek indult az elmúlt pár évben, mert egy olyan vezetői gárda alapította meg és működteti ezt a céget, amelyiknek a tagjai mai napig is a cégben benn dolgoznak. A legfontosabb ember a szellemisége a cégnek, a Rex Mohn-tól ered. Ő az elnök, tulajdonos, és hála Istennek átadta már a fiának a vezérigazgatói feladatokat, és a fia, a Greg Mohn olyan csodálatosan vezeti ezt a vállalatot, olyan fantasztikus fejlődést tudtak biztosítani, hogy egészen elképesztő. A magyar céget két nagyon talpra esett férfi ember vezeti, dr. Miles Sándor és Lenkei Péter, mind a ketten azon dolgoznak, hogy ennek a cégnek Magyarországon még nagyobb jövője legyen. Az elmúlt 18, illetve 19 év után most egy újabb fellendülési korszak vár ránk. Ezt tisztán érzékeljük. Akkor, amikor én elkezdtem ezt a vállalkozást, akkor belegondoltam abba, hogy én melyik céghez szegődtem, milyen ez a vállalat, akkor Magyarország volt, ha jól emlékszem, az 56. ország, amelyik csatlakozott. Nézzük meg, most már több mint 160 ország csatlakozott a céghez, és ez a vállalat, ez mindenhol, ahova beteszi a lábát, saját tulajdonokra épít, és egy olyan rendszert épít föl, ami teljesen biztonságos, nincs kint gyakorlatilag a tőzsdén. Hogyha te eljöttél ma este, és itt ülsz velünk, és figyeled ezeket a gondolatokat, akkor szeretném, ha tudnád, hogy bekerültél egy olyan körbe, egy olyan szellemi körbe, ahol olyan emberek gondolkodnak, beszélnek, és osztják meg a tapasztalataikat, akik tudatos vásárlóknak minősülnek. Ugyanis azok az emberek, akik tanulnak az egészségről, tanulnak a tudatos, jobb életvezetésről, hogy hogyan lehet a családjukat, saját magukat megvédeni olyan dolgoktól, ami ártalmas, hogyan lehet jó dolgokkal feltölteni a szervezetünket, jó táplálékkal, azoknak az embereknek az életkilátásuk sokkal jobb, mint akik ezzel nem foglalkoznak. Néhány gondolat, amiről szerintem nem kell sokat beszélni, mert azért ma már nagyon sokan tisztában vannak azzal, hogy az embernek az életkörülménye most egészen más, mint ezelőtt 40, 50 vagy 100 évvel.
Az biztos, hogy az életkor növekszik, és ez most már markánsan látszik az elmúlt 10-15 évben, hogy Magyarországon is növekszik az átlag életkor, de az a kérdés, hogy az a növekmény, az milyen minőségű. És ezt a minőséget kell megalapozni akkor, amikor az embernek lehull a szeméről a hályog, és rájön arra, hogy a környezetterhelés, a stressz, az érzelmi terhelés, a munkatúlterheltség, az élelmiszerek minőségtelensége, a feldolgozás, a konzerválás, a hiány az élelmiszerben, vagy éppen az a plusz, ami mondjuk egy tartósítószer, ezek mind-mind terhelik az embernek a szervezetét. És hát nem beszélve arról, hogy ki kell alakítani egy olyan életszokást, egy olyan életformát, amikor a táplálkozásunkra minőségileg is odafigyelünk, hogy miből mennyit eszünk, mit hagyunk el, mit építünk be. Tehát ezek mind-mind meg fogják határozni, hogy az életminőségünk, amikor már az idősebb korosztályba kerülünk, milyen lesz. A legfontosabb probléma az összesből itt kulminálódik, hogy gyakorlatilag a szervezet elsavasodik, olyan salakanyagok épülnek be a szervezetbe és töltődik fel, ami terhel, nyom, amitől az ember nehéznek érzi magát. Az immunrendszer túlterhelődik. Tehát a test nem képes többé magát úgy regenerálni, mint ahogyan azt gondoljuk. Épp ezért nagyon fontos, hogy egy olyan életformát alakítsunk ki, amiben beleépítjük a Forevernek a termékeit. A Forever Living Products termékei egyszerűen brilliánsak. Hogy miért? Majd mindjárt erről szó fog kerülni. Egyszerűen azért, mert aloe vera alapúak ezek a termékek, és ezek az aloe vera gyönyörűséges növények, ezek mind természetes közegben, biológiailag tiszta közegben növekednek, és a Forever Living a világ első számú aloe termesztőjeként olyan feldolgozási módszert hozott létre, ami szabadalmaztatott lett. Rexmon rengeteget költött pénzt és időt arra, és foglalkoztatott egy kutatócsoportot, hogy hogyan lehet ezt az aloe vera belső csodálatos levelét használni úgy, hogy a világ bármely tájára el lehessen vinni, és létrehozták ezt a stabilizációs eljárást. Hát ne beszéljünk arról, hogy ráadásul se növényvédő, se rovarírtó, se műtrágyázás sincsen. Tehát ezek olyan alapvető dolgok, amik ma már elvárhatók egy minőségi terméket előállító cégnél. De hát ezt tapasztaljuk, hogy nagyon kevés vállalat az, amelyik ekkora elköteleződéssel tudja a növényeket termelni. Hát a Forever ilyen. Olyan termékekről van szó, amelyek magas minőségű és mindennapi használati termékek, tehát hogyha belegondolunk üzleti szempontból, akkor mi magunk teljes lelki nyugalommal tudjuk használni, mert tiszták, 2, boldogan tudjuk ajánlani a barátainknak, és ebből az ajánlásból lesz majd gyakorlatilag az az üzleti növekmény, amiről nem sokára fogunk beszélni. Hogy mennyire előrelátó Rexmon, az egyszerűen brilliáns. A globális piaci potenciált ő már akkor látta, amikor folyamatosan hozta létre az újabb és újabb és újabb termékfejlesztéseket. Hát most, hogyha belegondolunk, akkor most egy vadonatúj termékkör dobott piacra, ez például az aromaterápiás esszenciális illóolajok, amik megint egy óriási lehetőség. Személyi háztartási higiénia, testsúlykontroll. Hát gondoljunk csak bele, hogy most már elérte Magyarországot is úgy a túlsúly probléma, hogy a gyermekek is túlsúlyosak. Nagyon sok gyermek. A vitaminokról nem kell beszélni, hiszen ez természetes. A bőrápolás, szépségápolási termékekről szintén tudjuk, hogy óriási igény van rá. Amíg nő van az élők sorában, és nők vannak a társadalomban, akkor addig a bőrápolás és a szépségápolásra szükség van. És a sport, aktív mozgás szintén óriási lehetőség ebben a vállalkozásban. Tehát érdemes végignézni ezt, mindenkit érint gyakorlatilag. Nincs olyan életkor, nincs olyan munka végző személy, vagy nyugdíjas, vagy gyerek, akire ez ne vonatkozna.
Sokan megkérdezik, hogy jó, rendben van, értjük ezeket, de hát miért kell nekem táplálékkiegészítőt szedni? Na hát erről van egy nagyon rövid kis diánk itt, ami bebizonyítja egy hosszas, több mint 30 éves követéses vizsgálat alapján, hogy a táplálékaink, az alapanyagokban folyamatosan csökken az ásványi anyag és a vitamintartalom. Én nekem mindig az jut eszembe, hogyha 30 évvel ezelőtt megettem egy almát, most 5-öt kéne megenni, hogy ugyanannyi vitamint tudjunk bevinni, ami régen volt az almában. Tehát szerintem nincs akkora bendője az embernek, hogy ezt mind megegye. Akkor, amikor bejött a Forever Living Products, akkor volt 2 olyan orvos, aki csatlakozott a programhoz, és ez a 2 orvos közül szeretném megemlíteni Kassai Gabika nevét, aki most már lassan 80. éve fele tart. Ő volt az első olyan orvos egész konkrétan, aki kikutatta, megértette, és mesélt az embereknek, és tanította őket, hogy hogyan kell jó állapotban lenni, és igazán a csodálatos, hogy Kassai Gabika olyan csodálatosan fiatalos, és közben legalább 4500 ember az, aki becsatlakozott, és minden orvosi háttérben, egészségügyi dolgozó szempontjából, és minden fél évben van egyszer egy olyan 150-200 fős orvosi előadás. Na most mit adja az alapját a Forevernek, a Forever termékeknek, mi az, amiből a legtöbb fogy, ez pedig az aloe növényből készült aloe vera italok, amiből látjuk, hogy van 4 alapital, és van zacskós kiszerelésű, amit lehet vinni. A leglényegesebb, hogy annyi tápanyag van benne, hogyha akár egy hétig is innánk az aloe verát, gyakorlatilag nem halnánk éhen. Tehát ez azt jelenti, és nem is lennénk betegek. Tehát azt jelenti, hogy minőségi táplálék, miközben az immunrendszerünket tökéletesen rendbe tartja. A cég a rendkívül széles palettájából kiemelte azt az 5-öt, amit én nagyon-nagyon jó szívvel ajánlok mindenkinek, hiszen mi magunk is folyamatosan használjuk. Isszuk az aloe verát, eszünk probiotikot, ami a bélrendszert rendbeszedi, egy L-arginin alapú, lilabogyós gyümölcsös, nagyszerű antioxidáns port, amit felhigítunk vízzel, és nagyon jó ital, ez az érrendszerünkre hat jól, a napi vitamin és az omega-3, ami az idegrendszertől az érrendszerig tökéletesen működik. Hát erről érdemes a meghívójával, vagy aki önt elhívta ide, ővel egy kicsit beszélgetni. Nem tisztem ma az, hogy minden termékről beszéljünk, hanem csak a csoportokat szeretném megmutatni, hogy az immunrendszerünkre ható vitaminokból egy csodálatos összeállítás, a szemre, a női, férfi ivarszervekre jól ható C-vitamin, a lícium, arról talán egy mondat, hogy így ősszel igazán érdemes ezt használni, hiszen a stresszes, kizsigerelt idegrendszer és feszültségben teli embernek nagyszerű antioxidáns a Forever Lithium Plus. A csontokat, izületeket tökéletesen lehet védeni az itallal és különböző ásványi anyaggal, illetve kenőanyag, ez az aktív HA. A szív- és érrendszerre egy komplett program van, halolaj, fokhagyma, a ginkgo, Q10, egy kardió, szívegészség és az előbb említett L-arginin alapú italunk. És itt vannak a Mékaptár termékei, külön egy olyan rendszere van a Forevernek, amiben profi tiszta termékeket lehet használni, a virágport, a propoliszt a téli időszakban antibiotikus hatással, az idegrendszerre, az agyműködésre jól hat a Royal Jelly, a női szervekre, és hát gondoljunk a gyerekekre, őnekik lehet adni ezt a csodálatos vitamint. És ima a gyerekvárás, a babavárás témájában is remek az összeállítás, nagyon jól hat a női szervezetre az itt felmutatott jó néhány termék. Külön ágat fejlesztett ki a cég arra, hogy a fiatalokat megtámogassa, akik a sportteljesítményben, a fitségben akarnak haladni, csodálatosan jó hatású termékek vannak, úgyhogy érdemes ezeket részletesebben megismerni.
foglalkozunk egy kicsit azzal, hogy hamarosan itt a karácsony, és nagyon gyakran az ember szívesen ajándékoz bőrápolási termékeket, de hát egyáltalán a saját családunkban is használunk ilyen termékeket, és amikor ott állunk a pult előtt, akkor vagy azt vesszük le, amit a reklám bennünket, ami a reklám hatására megérik bennünk, tehát vagy azt vesszük le, vagy tetszésünk szerint illatok alapján. Hát én azt mondom, hogy ne az orrunk után menjünk, mert akkor az orrunknál fogva leszünk vezetve, hanem az eszünk és a jó megérzéseink alapján az aloe vera alapú termékeket tudom ajánlani a mindennapi bőrápolásban. Itt télen most különösen fontos, azt gondolom, hogy az aloe lipszet érdemes használni az ajkunkra, középen található a készfertőtlenítő, tehát hogyha valaki tömegközlekedéssel közlekedik, feltétlenül legyen a táskájában, mert érdemes elgondolni, hogy mennyi minden kerül az ember kezére. Bámulatos hajápolási kollekciónk vannak, a napi arc és kéz szappanunk, hát az is egy csodálatos dolog, én például azzal fürdök, nagyon-nagyon szeretem, és a dezodor, ami alumínium sómentes. Itt az ideje a nagy takarításnak, hát az MPD-nek a titkait érdemes megkérdezni a meghívótól, hogy hogyan lehet használni. Aztán jönnek azok a krémek, amik egy-egyet, ha az ember megvásárol, már nagyon-nagyon sok mindenre tudja használni, de hogyha megvan a teljes kollekció, akkor a bőr problémáktól kezdve a csodálatos napi bőrápoláson keresztül az apró kis égési sérülésekre, tehát az Aloe First, a zöld vagy zöld jelzésű Aloe Vera Jelly például az ilyen sütés-főzésekkor, karácsonyi sérülésekkor csodálatosan tudnak segíteni. Ha meghúzza magát valaki derekát, hátát, nyakát, akkor a piros az, ami felfűti és lellazítja. Szóval itt bőségesen lehet találni gyönyörűséges krémeket, érdemes ezeket is a meghívóval végigbeszélni. És íme itt vannak az eszenciális olajok, hát engem ezek viszont az orromnál fogva húznak, vezetnek, én belebukok mindegyikbe, annyira finom. A legfinomabb, amit nagyon-nagyon szeretek, a Defense, ami egy összetett olaj, csodálatos illattal, és a citrom. Hát ezekről érdemes megint csak egy jó kis megbeszélést tartani. A citromról annyi, hogy érdemes otthon egy kis pohár vízbe egy-két cseppet az íróasztal mellett letenni, gyönyörűen párolog, és nagyon-nagyon szépen fertőtleníti a levegőt. És hogyha készülünk a karácsonyi sütésre, főzésre és a jó családi közös ebédekre, vacsorákra, ne felejtkezzünk el arról, hogy januárban eljön az ideje egy újabb tisztító, méregtelenítő kúráknak, illetve egy testsúly optimalizáló kúrának. Hát itt vannak a termékek, ezekről is érdemes beszélni. És ha csodálatos Sonia Flawless, a flawless az azt jelenti, hogy makulátlan, tehát olyan gyönyörű bőrt és szép sminket lehet ezekkel készíteni, úgyhogy erre is érdemes figyelmet szánni, mert hogy hamarosan érkezünk a karácsonyi programokra, az esti színházakra, esetlegesen bulikra, partikra, bár gyönyörű sminket lehet készíteni. És hogy hogyan tovább? Érdemes ajándékozni is ezeket a termékeket, olyan ajándékot adni, ami törődik veled. Hát itt vannak a példák, de én azt gondolom, hogy a csoportokban mindenki megkapja maga támogató gondolatát. A lényeg az, hogy készen van egy rendszer, és ez a rendszer érted működik. Profi termékek, remek cégvezetés, támogató infrastruktúra, menedzserképzés. Na most mi is ennek a rendszernek a lényege? A Forever Living Products egy vertikálisan integrált rendszer, szokták mondani, én meg egyszerűen azt mondom, hogy egy olyan üzleti koncepció, ami egy 70 éves network marketing rendszer, elégedett fogyasztó, aki szereti a terméket, tovább ajánlja az ismerőseinek, és azok, akik ezt szeretik és tetszik, azokból lehet üzletpartner, akik tovább ajánlják. És így szépen épül egy olyan több generációs családfa, amiből elképesztő forgalmakat lehet létrehozni. Miközben ezt tanuljuk, aközben személyiségfejlődés és új képességek elsajátítása az ajándék, az a mellékhatása ennek az üzleti munkának.
hogy hogyan termelődik a pénz, hogy mozog a termék, hát ezt nagyon sokan meg szokták kérdezni. Nagyon egyszerű, a gyártótól a fogyasztóig az hagyományos kereskedelemben megy a termék, és a fogyasztó fizet meg mindent. Tehát a gyártó mondjuk 40%-on előállítja, a fogyasztó meg 100%-ot fizet. Nyilvánvalóan a köztes emberek és köztes szervezetek azok így keresik meg a pénzüket. A network marketingnél pedig úgy néz ki, hogy a gyártó gyakorlatilag az ellátó, és az emberek, akik vásárolnak, azok szinte kivétel nélkül majdnem mindenki a gyártótól vásárol, ezért jóval kevesebb a bekerül, illetve akik ezzel foglalkoznak, azok extra visszatérítést kapnak a forgalom után, mert a cég nem használ reklámot. Tehát a cégben nincs fizetett reklám, és ezt a költséget, ami nem rakódik rá a termékekre, ezt szétosztják azok között, akik ezt a szervező ajánlói munkát végzik. A mi üzleti lehetőségünk egyszerű, megtaláljuk azokat, akik ezekre a termékekre nyitottak, akiknek ezekre a termékekre szükség van, és meg is értik, hogy kell nekik. Fölépítünk egy pici mini kis fogyasztói csoportot, miközben mi magunk is használjuk a termékeket. Hogyha fölépítettünk egy olyan csoportot, hogy 20-30 család használja a terméket, egy család egy évben mondjuk 3-4-szer vásárol, vannak olyan családok, akik minden hónapban, vannak olyan családok, akik egy évben esetleg egyszer vagy kétszer. A lényeg az, hogy ebből a fogyasztásból a cég nekünk, akik mi ezzel foglalkozunk, a forgalom után visszatérítést fog adni. Most nézzük meg egy 40-100 ezer forintot egy jó ajánlási rendszerrel meg lehet keresni. Tehát már egy remek kis mellékfoglalkozás van itt, miközben jót ajánlunk. Hát én azt gondolom, hogy ezzel minden rendben van. Az üzleti lehetőség az, hogy olyanokat is keresek, akikkel csoportokat építek. Tehát nem csak saját maga használja, hanem ő is akar csoportot építeni, fogyasztói kört. Na, ez már egy magasabb rendű munka, és nagyobb forgalom. Most képzeld el, hogy te eszed a terméket minden nap, és szépen rajtad keresztül eljut 100-200 emberhez, akár 600 emberhez ez a termék, és 600 családban mosnak ezzel fogat, isszák az 1 korty, 2 korty, fél deci, 1 deci gélt, kenik az arcukat, és mindenki boldog, használják a förstöt, ha fáj a torkuk. Szóval gondold végig, hogyha megsokszorozod az idődet, megsokszorozod önmagadat, és egyre több ember használja ezeket a termékeket, családfában tőled kiindulva, akkor egy gyönyörűséges üzleti forgalmat tudsz létrehozni, egyébként ez a menedzserüzlet. És eljutottunk oda, hogy szeretném bemutatni nektek azt a nagyon klassz, humoros és rendkívül szorgalmas és nagy tudású üzlettársunkat, aki a Jászságban főállatorvosként dolgozott nagyon-nagyon nagy megbecsülésben. Ő, ha jól tudom, 30 év fölötti már. Már nem a kora, hanem az a tudás és az az állatorvosi tapasztalat, ami neki megvan. Hát érdemes lenne őt ma úgy kezelni és úgy végighallgatni, hogy a humorát megfigyelni, a sztoriát megfigyelni, mert hogy menedzser lett ebben a vállalkozásban, ő felépítette egy legalább ekkora csapatot, amit itt látsz a képen, nagy megbecsülésnek örvend, a Forever színpadán nagyon sokszor szerepel, és bárki kér tőle segítséget állati témában, ő mindig megadja. Úgyhogy nagyon nagy szeretettel fogadjátok dr. Kertész. Hát a 3-ból a harmadik, ha már a hangom Nézzük hallatszik. csak. Itt így van, nem tudom, hallatok-e? Igen. Így van, tehát ugye a sok-sok kertészből az Otto. Azért is a sok-sok kertészből az Otto, mert az első 2 már nem tud megszólalni, ők nem élnek. De hát ez egy állatorvos degeneráció, mint látjátok. Jó apám, az öcsikéje, az egyik Jászságnak volt hosszú évtizedekig a vezető állatorvosa, a másik Cibakházán körzeti állatorvos. És aztán itt ez a nagyorrú, nagyszakálú karikatúra, ez én lennék, döntsétek el, hogy hasonlítok-e magamra, vagy nem. A nejem szerint elég ronda, tehát valóság. Úgyhogy ez vagyok én.
így indultam. Nézzük, hiszen ahogy Éva említette, 30 év lassan. 78-ban alakult a Forever Living, én meg 79-ben diplomáztam. Itt éppen elég extenzív körülmények között egy mangalica disznónak szívom a vérét, eléggé szaros munka. A másik az már egy kicsivel változatosabb, meg ritkábban kerül állatorvos oroszlán mellé. Nem lelőttem, csak meglőttem altató puskával, és ezen a képen pedig már egy emunak a nyakát varrom, hosszú évtizedekig a Jászberényi állatkertet is elláttam. Mint állatorvosként időnként fölrángattak televíziós stúdiókba, és itt azt hiszem talán állatkerti állatorvosként beszélek. És hát sokrétű egyéb munkáim egyike bizonyos úgymond közmunkák, amelyek nagyon jól jövedelmeznek, mert csak úgy gyakorlatilag ingyét csinálja az ember. Itt épp egy jársági évkönyv bemutató, mint kuratórium elnök, mutatom be a tavalyi megjelent kiadványunkat. Tehát ilyen és hasonló munkáim mellett, mert ezeket már akkor is csináltam, amikor megkeresett engem, nyugodtan tovább léphetsz a következőre, és megkeresett engem valamikor az én szponzorom, Pap Imre. Hát be kell valljam jászparasztosan, hogy erre szokták mondani, elhajtottam, mint a macskát bizonyos tevékenység végzésére, de a vöröskrém rajtam is működött, és aztán azt mondtam Imrének, hogy tudod mit? Tesztelek egy-két dolgot a rendelőben, majd aztán jelentkezem. Tehát rólam, akiről a családról azt mondja, hogy marha rossz kereskedő lennék, hiszen venni bármit rám lehet sózni, eladni meg semmit nem tudok. Engem a szakma győzött meg, és tart a Foreverben, és az a kutya, akit Mendinek hívtak, itt éppen nyugodtan klikkelj még egyet, látszik egyik hátulsó végtagjának a lábközépcsontok szétcsúszása és ennek a meglemezelése. Itt még nem fotóztam sorozatban a dolgokat, nem gondoltam, hogy ebből egy 15 éves szerelem lesz, de a Mendi sebe, ahogy a következő két képen látjátok, szinte teljes mértékben gyógyult, aztán teljesen begyógyult, és nyoma nem látszott annak a rondaságnak, amely úgy kezdődött a műtét után, hogy szétnyílt, és a csont szabadon tátongott az implantátummal. Na, ez volt az az esemény, ami után 2000 januárjában én mégiscsak fölhívtam Pap Imrét, és azt mondtam, hogy megadom magam, én tacsolok. De ahhoz, hogy eljussak, azért kellett egy folyamat, nézzük is a következő ábrát. Ez lehet, hogy másokra is igaz, de én rám teljesen, hiszen, mint mondottam, az első az a teljes elutasítás volt. Aztán következett az enyhe kíváncsiság, ugye amikor a vöröskrémmel megtapasztaltam, hogy könnyebben mozgok, amikor a gerincem becsípődik, és hiába kenegettem én régebben más patikai csodaszerekkel, azok annyira nem tudták fölhozzítani a spasztikus izmokat, mint a vöröskrém. Aztán a középső sorára azt szoktam mondani, hogy úgy viselkedtem, mint a kis tyúk a Baromfi udvarba, hogy futok még 2 kör, de már tudom, hogy le fogok guggolni a kakasnak. Tehát már sejtettem, hogy azért csak megadom magam, és ez volt a Mendi. És a Mendi előtti sok-sok eset, amit a rendelőben megfigyeltem, meg az azóta levők, amelyeket aztán folyamatosan fényképeztem, és a tapasztalatszerzés végén jutottam el oda, hadd ne mondjak időpontot, mert már régen volt, és hál' Istennek azóta is tart, és ez a teljes elfogadás. Mint mondtam, én a termékek révén kerültem be, és ezért sem lehet engem a Foreverből hogy mondjam, ütni, verni, mert már jó páran megszólítottak más cégek is. De hát azt mondtam, hogy kösz, hagyjatok békén. Én azt hiszem, hogy én itthon vagyok. Ugye ezt mutatja más is, hogy volt az életemben egyszer egy aláírás, az 1981-ben volt. Látjátok, ez látszik, hogy régen itt még a régi népköztársasági címer van az anyagkönyvvezető előtt. Még ezt az aláírásomat sem vontam vissza azóta, és itt most már 30 nem tudom hány éve együtt élünk ugye a nejemmel, és a Foreveres csatlakozáson pedig valamikor 1999-ben lehetett, de 2000-től voltunk egy kicsit aktívabbak. És hozzá kell tennem, hogy mielőtt a marketing tervhöz hozzáfogok, hogy nejem sokáig nagy ellenálló volt és lebeszélő,
aztán ő is csatlakozott a legnagyobb fiúnknak a egészségi állapot javulás és testsúlycsökkentése révén, és azóta várt be. Mikor, milyen tempóval, de építjük az üzletet, és építgetjük azt a csapatot, amely csapatépítésben hozzá kell tennem nagyon sokszor is, szinte folyamatosan Keszi Évától is, és Misitől is nagyon sok segítséget kapunk. Megpróbálunk másoknak is segíteni. Tudniillik, ez az üzlet az egyik alapja a segítségnyújtás, ez lehet az egészség helyreállításban, lehet az anyagiak javításában, és ha segítek másoknak, akkor viszont jár a segítség is, és valószínűleg közösen tudjuk elérni azokat a célokat, amiket kitűztünk. De hogyan? Menjünk egyel tovább. Éva már nagyon szépen bemutatta, hogy mondjam, csak étvágygerjesztően ezeket a termékeket. Ezeknek a termékeknek egyszer van egy pekuniális, tehát forintális ára, amiért megvesszük, mert majd ezt látjátok, hogy azért nem mindegy, hogy milyen üzleti szinten vásárolod, és van egy stabil belső valutánk, amelyeket a pontértékkel ugye nevezünk meg. Ezek a pontértékek határozzák meg, majd látjátok, a minősüléseinket és azokat az elismeréseket, amelyek viszont a hagyományos élet munkahelyi elismeréséhez képest, hogy mondjam csak, fényévnyivel jobbak, nagyobbak. Nézzük a következő diát. Ez a komplett marketing tervünk, amely így első látásra, főleg, hogyha itt valahol ugye ezen a webkonferencián újak is ülnek, nem sok mindent mutathat, vagy mondhat. Én úgy szoktam ezeket a lépcsőket elmesélni, hogy ez egy hegymenet. Egy olyan hegymenet, ahol lépcsőfokokat nem tudsz kihagyni. Az, hogy viszont milyen tempóban mászod meg ezt a hegyet, ezt te magad döntöd el. Hogy egy-egy lépcsőfokon mennyi ideig átsingózol, és nézel körbe, és élvezed már a tisztább levegőt ahhoz képest, ahonnan elindultál, azt megint te döntöd el, de én azt ajánlom, hogy érdemes egy jó ritmust fölvenni, és ritmusosan a szponzor tanácsát megfogadva haladni ezen az úton, egészen a menedzseri szintig, és akkor nézzük meg, hogy milyen lehetőségek is adódnak a Foreverben. Ugye bejön az az új vásárló, aki rájön arra, hogy ahogy Éva is ajánlotta, hogy mondjuk a tisztálkodási higiénés termékeket is, ha lecseréli, akkor már gyakorlatilag be tud regisztrálni egy minimum vásárlással, és ennél a minimum vásárlásnál is ő már a kiskerárunkhoz képest 15%-os kedvezményt kap. Egyéb irányban az ajánlott eladási árhoz képest ugye változó, az árdés lehet 30%-ig mehet el, és nagyon jó benne még az, hogy a vásárlási kedvezmény, ez az, amire utaltam, hogy nem mindegy, hogy milyen üzleti szinten veszed meg adott esetben a gélt vagy a fogkrémet, 15%-tól 48%-ig elmehet. És ezen belül a marketing tervnél majd látni fogjátok, hogy mindegyik üzleti szintnek megvan a saját bónusz százaléka, amelyet attól függően, hogy te éppen hogy állsz, ez terjedhet az asszisztens szupervájzori 5%-tól, a menedzseri, és onnantól kezdve már stabilan annyi, a 18%-ig. Aztán, ami a többletjövedelmet még hozzáteheti, az a saját üzleti szinted és az alattad lévő munkatársak üzleti szintjénél levő különbözet, majd ezt is ugye meglátjátok, tehát van egy ilyen csoportbónusza is a cégnek, és egy nagyon-nagyon csiklandós dolog az, hogy a bónuszokat a cég azt mindig az ajánlott eladási árból számítja ki, de úgy, hogy úgymond bruttósít. Hogy megértse bárki is, ha te veszel mondjuk egy egyszerű összeget, mondok, ez könnyen megjegyezhető 100 000 forintért, akkor ez fölbruttósítja 143 000, és ebből számítja ki a te neked kifizetett éppen üzleti szintednek megfelelő bónuszt. Aztán a jó hír, hogy azért ez nem teljesen lóverseny. Tehát nem arról szól a dolog, hogy őrült tempóban kell neked megcsinálni a minősüléseket, hiszen 2 egymást követő hónap eredményének az összege adja mindig
az 5, a 8, a 13, a 18%-os minősülésedet. Tehát ha az első hónapban valamiért kevesebbet dolgozol, mert elmentél nyaralni, akkor gyakorlatilag a második hónapban ráhúzol, és ennek a 2 hónapnak adja meg az összege is. Még egy jó hírem van, ha ezt megcsináltad, azon az üzleti szinten vagy csak előre tudsz tekinteni, visszafele nem, visszaminősülés nincsen. Tehát akkor nézzük egy picikét részletesebben, ugye bejön az új regisztrált vásárlónk, akkor ő a kiskerárhoz képest 15% árrést kap, és fölötte mondjuk egy 2 kreditpontos vásárló megkapja a 2 kredites, ugye a saját csoportbónuszát, az 5%-ot, és az új vásárlót is arra ösztönözzük egyébként, hogy csinálja meg ezt a 2 kreditet az első 2 hónapjában, ha lehet, mert onnantól kezdve a teljes kedvezmény azt őt illeti meg, tehát már 30%-os kedvezménnyel fog vásárolni, megkapja az 5%-os csoportbónuszát, és ezzel ő neki úgymond már így van egy 35%-a, és ugye látjátok, itt még oldalágra, ha megnézzük, akkor is van egy 20%, tehát nagyon kellemes kis pénzszerzési lehetőség a Forever. Én azt mondom egyébként, hogy ezen az üzleti szinten legalább már a saját termékeit, a saját felhasználását ingyé tudják tenni. Mi a feladat? Csoport, vásárlói csoport kiépítése. Tehát te, vagy én, ugye, nézzük az embereket, névlista alapján hívjuk meg az embereket is. Alakítsunk ki egy kis vásárlói csoportot, miután a 2 pontot pedig megcsináljuk, fizeti a cég már a bónuszt is, és már kevesetre is szert tehetünk. Na de mi van, ha megjön az étvágy, és egy kicsivel nagyobb csoporttal dolgozunk, és nem csak csoportot bővítünk, hanem munkatársakat is keresünk, és egy 2 hónap összeadásából elértük a bűvös 25%-ot, van egy jó hírem, itt te már vezetőnek minősülsz a Foreverben, és ezért a cég már úgy jutalmaz, hogy az 5%-os személyes bónuszodat megemeli 8%-ra, továbbra is ugye él, hogy a diszkontosod után is megkapod a te saját külön bónuszodat, tehát a diszkontvásárlód után is megvan a szép jövedelmed is, és gyakorlatilag majd bejön, később erre visszatérek, egy olyan kötelezőség, amit nem most mondok el, menjünk nyugodtan följebb, hiszen a supervisortól van még egy szebb világ, amit már úgy hívnak, hogy asszisztens menedzser, igazgató helyettes, bővül a csapatod. Látod? Bővül a hozzád és a munkatársaidhoz csatlakozó csapat. Egy a lényeg. Egyet tanulj meg, ez nem az egyén egyedüli haj meg munkája, tehát nem kihajtjuk a belünket, mint a szódás meghajtja a lovát, hanem szépen nyugodtan keressük az embereket, vásárlókat, munkatársakat, megtanítjuk őket ugyanarra a feladatra, amit te is csinálsz, én is, Éva is, bármelyikünk. Tehát ez simán a másolódás üzlete, egyszerűen, tisztán, ami a cégnek is a szlogenje, és ha ez működik, akkor a következő 2 hónappal a csoportból bejön neked a 75, majd bejön a 120, és megkapod a legnagyobb bónusz visszatérítést, a 18%-os bónuszt, ami ugye 30-18, már 48%-nál tartasz, és ami a jó hír, hogy az új elszámolási rendszerrel pedig gyakorlatilag minden hónapban, minden vásárlásodnál, annak megfelelően, hogy te milyen üzleti szinten vagy, kapod meg a vásárlásoknál a termékre a kedvezményt, ami csak egy körülbelül összeget hagy mondjak, hogy már csak ezért is érdemes szépen följebb lattyogni ezen a szép kis hegyi túrán, hogy az a gél, ami a 2 pontos alapáron mondjuk 7500 forint körülbe kerül, az egy menedzsernek, az gyakorlatilag szerintem 6000 forint alatt van, vagy inkább 5001 nehány száz, érdemes ennek utána járni, kiszámolni, tehát érdemes ezt a kis menetet, ezt a kis hegymászást szépen a szponzor segítségével megcsinálni. Nyugodj meg, nem fogja elengedni a szponzor a kezedet, hiszen az érdek az közös. A te sikered az az ő sikere is. És egyben az ő felelőssége is az, hogy te elérd a céljaidat, és ne hagyja, hogy falnak menj.
Tehát ez egy nagyon közös, nagyon jó közös munka, ahol nagyon jó barátságok is kialakulnak ezáltal. Nézzük tovább. Igen, említettem nektek azt, hogy itt a 25%-os szintnél bejön a csoportbónusz is, ami magyarán és egyszerűen arról szól, hogy ugye az alattad levő szintkülönbségnél a százalékot megkapod. Egy 8%-os az asszisztens szupervájzorától, aki 5-ös, 8 mínusz 5, ezt nekem nehéz kiszámolni, ez az Éva szakterülete, ő volt az informatikus, az 3%, de egy a lényeg, a csoportpénzt te csak akkor kapod meg, hogyha abban a hónapban, és ezt ajánlom, hogy minden hónapban ezután tedd meg, csináld meg a minimum munkát, a minimum aktivitási munkát, a 4 kreditpontot per hó, aminek úgy kell összetevődnie, hogy legyen egy kredit vásárlásnyi a te neveden, és az összes többi pedig a disztribútorok nevén, mellette pedig ugye még bejöhet pluszból, mint ugye pénzkereseti növekmény, az egyéb nem regisztrált vásárlóknak való értékesítés. És még valami. Ugyan a cég csak 25 ponttól teszi kötelezővé a 4 pont aktivitást ahhoz, hogy te a csoportbónuszt megkapd, de én azt mondom, hogy ha megfogadod a szponzor tanácsát, rögtön vagy ahogy beléptél, vagy ahogy már elérted, és ez legyen a cél, a 5%-os 2 kredites asszisztens supervisory szintet, csináld meg mindig minden hónapban a 4 pontodat, ez váljon neked rutinná, miért is éri meg, majd hallani fogtok valószínűleg arról, hogy különféle minősüléseket, extra dolgokat szokott a cég kiírni, amelyekkel olyan plusz jutalmakat kaphatunk, utazásokat, sok mindent, viszont azoknak mindig az alapja, függetlenül attól, hogy te milyen üzleti szinten vagy, tehát már 2 kreditesnél is, hogy a 4 pont aktivitáson meglegyen. Ezt mindig legyen a szemed előtt. Nézzünk egy diával tovább. Milyen meglepetés vár még minket? Itt most egyelőre. Ó Jézus Máriám, mit látnak szemeim? Hát igen. Annó valamikor 2005-ben mi is eljutottunk a menedzseri szintre a nejemmel, hiszen említettem, hogy elérsz egy-egy szintet, és akkor gyakorlatilag te eldöntöd, hogy ott meddig érzed jó magad, mennyire tiszta már a levegő, ezt értsd úgy is, hogy az a pénz is, amit pluszba a Forever a te munkádért ad, az elegendő-e, tehát neked mi a siker? A minél több pénz, vagy a barátságoknak a növekménye, a megbecsüléseknek a növekménye, nagyon jó érzés föl lenni a Forever színpadán, előadóként és minősültként is. Én szeretném, ha te újként ezt minél hamarabb ugye élveznéd és megéreznéd. Ugye mi menedzserek lettünk, és mint menedzser sok mindent ad a cég. Említettem az utazásokat. Itt a szponzorommal és a feleségével, tehát szponzoraimmal vagyunk együtt, közöttünk pedig az az ember, a Berkics Miklós, aki a világ élvonalában levő legnagyobb üzletépítők között van, és még egyet hagy mondjak, ha téged frusztrál az, ha netán az előadók között sok a doktorral, doktori címmel rendelkező, felejtsd el, figyelj ide, nézd meg Mikit, nincs doktorátusa, és tőle tanulunk. Ő az egyik legnagyobb a világon. Tehát az ő fejében dőlt el, hogy ő mit akar, és a te fejedben dől el, hogy te mit akarsz. A cég megadja neked azt is, hogy lazíts egy kicsit, csinálj olyat, amit a büdös életben máshol biztos, hogy nem csinálnál meg. Gyakorlatilag itt ugye, mint teljes ember vagyok, egy vágási aranka rendezvényen, fogtam a teljes kannát, osztottam túró tejfölt, és marha jó hangulatban én is jól éreztem magam, miközben zongora kísérettel énekeltem a tevének a dalát a hegedűs a háztetőmből. Tehát a Forever azt is megengedi, megadja, hogy egy kicsit ellazulj, és mást is csinálj, és ezzel is példát mutass. Itt látjátok ugye igen gyönyörűen kinéző nejemet és vágási arankát, ezzel a szakálmókkal, aki én vagyok, szintén egy adiligeti rendezvényen, ahol a házigazdák voltunk, és hát szintén ugye segítőinket, Keszélyéváikat és Melindáikat, ez a felvétel pedig megint a cég által megadatott utazáson tavalyi évben Opátiában készült, és megadatott az életben nekünk az is, amelyről álmodni nem mertem volna,
és ha nem csinálom a Forevert, az életben nem tudok meg semmit Rex Moonról. Én azt mondom, hogy a világon az egyik legnagyobb ember, akiket én azt mondom, hogy nagy emberek, és a maguk egyszerűségével nagy emberek. A Sziráki kastélyban állunk egymás mellett, és csinálhatjuk ezt a fotót azzal a tényleg egy aranyszívű emberrel, akiről szerintem rosszat senki nem tud mondani, tehát ritka egy emberke. Úgyhogy ezt adja meg bármelyikünknek, mondom, bármelyikünknek a Forever, ha Éva is utalta arra, elfelejted azt, hogy mondjuk már felnőtt vagy, elkezdesz újra gyerekként álmodni, és azt mondod, hogy amit álmodtál, azt meg is csinálod, és hidd el nekem, hogy az a Forever ehhez egy oltárgy nagy segítséget ad neked, hogy miért. Azt engedjétek meg, hogy ne én mondjam tovább, mert én is nyitott fülekkel hallgatom a továbbiakat. Vissza is adom én azt hiszem Évának a szót, hiszen ő az, aki a marketingterv további oldalairól tud nagyon sok minden újat mondani. Miért ő tud? Mert ő már megcsinálta. Én meg majd csak meg fogom csinálni. Tehát hallgassuk Keszi Évát tovább. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Köszönöm, Otto. Hát én is csak úton vagyok, mert ugye, ha belegondolunk, akkor láttuk az előbb a marketing táblát, annak két része van, két oldala van. Egyik az aktív pénzkereset, a másik pedig a jogdíjas üzlet lehetősége. A jogdíjas üzlet az arról szól, hogy képzeld magad arra a szintre, hogy elérted már a menedzser szintet. Itt mozgatom is az egeret, bizonyára látod. És követ téged egy barátod, egy asszisztent menedzser szinten levő barátod, és azt mondja, hogy én is szeretnék úgy menedzser lenni, mint te. Te pedig segítesz az asszisztent menedzsernek, és ő is menedzser szintre kerül. Neki is 18% a saját szintje, meg neked is. Hát akkor hogyan fog fizetni a cég? Hogyha azonos szinten álltok. Hát ekkor jön az, hogy ugye azonos az azonosról úgymond nem keres, de a cég azt mondja, ha te nyújtottad a kezed, segítettél ennek az embernek, akkor te vagy az első generációs menedzser, és te vagy a menedzser, és neked az első generációd, az első vonalatban levő menedzsered forgalma után, amíg ebben a menedzser üzletben van egy lipszkupaknyi forgalom, mindig megkapod a 6%-ot. Tehát ez egy plusz 1% növekmény, ugye, mert 13 és 18 között 5% van, amíg valaki asszisztent menedzser a te csoportodban, és hogyha elérte a menedzser szintet, akkor plusz 1 jutalom százalékot kapsz, és ő is menedzser szinten van. Na most gondold el, hogy te segítettél ennek az első vonalas menedzserednek építkezni, és ő is behozta a barátját, vagy találkozott egy olyan emberrel, aki szintén csatlakozott hozzá, és az az ember is menedzser lett. Akkor annak a menedzsernek a forgalmából egy újabb 3% fog hozzád érkezni, és hogyha ennek a második generációs menedzsernek is van egy újabb menedzsere, aki a számodra a harmadik generáció, tehát mondhatjuk úgy, hogy ő már neked, milyen unokád? A fiad, unokád, dédunokád, igen, mondjuk így lehetne mondani. Ő neked a dédunok a harmadik generációs menedzsered, és onnan is plusz 2% érkezik. Na most, hogyha ezt kigondolod, hogy van egy aktív üzleted, ami most a képernyő bal oldalán van, és van egy stabil üzleted, amelyik már kiképzett vezetőkből áll, és a vezetőknek is van kiképzett vezetője, na ez lesz a hosszú távú üzletnek a biztosítéka. Ezt hívják jogdíjas üzletnek. Aztán van egy olyan üzleti elismerés, ami az Eagle Manager szintnek az elérése, amikor nagyon aktív az aktív pénzkereseti üzleted, az nagy. Tehát nem a jogdíjas oldala, hanem az
újra növekvő oldal. Hát ennek a felépítéséről tudsz majd beszélni a vezetőddel, hogyha érdekel. A lényeg az, hogy az égő menedzser szint nagyon magas elismertségű, és óriási jutalommal jár együtt a cégtől. Hogy hogyan tervezd meg, hogyha menedzserüzletet akarsz építeni, és menedzserré akarsz válni, hogyan tervezd meg a hosszú távú jövődet, akkor csak egy nagyon egyszerű gondolat, legyen 5 kulcsembered. Legyen 5 kulcsembered, amikor elindítod az üzletedet, és tanítsd az üzletpartnereidnek, hogy ők is hozzanak be legalább 3 kulcsembert, illetve aki nagyon nagy üzletet akar, stabil üzletet, az ő is hozzon be 5 kulcsembert. Ha számolod itt az üzleti potenciált, akkor hatalmas üzleti csoportot lehet építeni, hogyha ez az örökítő DNS megy az emberek fejében, hogy hozzunk be 5 kulcsembert, legyen 5 jó partnerem, és hogyha mindenki ezen dolgozik, akkor egy gigantikus, hatalmas üzletet lehet fölépíteni. Hogy hogyan működik ez a rendszer? Nagyon egyszerű. Tanuld meg, hogy 4 pontot csinálsz, és tanítsd meg ezt az embereknek. És gondold végig, hogy ha van 30 csoporttagod, aki 4 pontot csinál, akkor micsoda óriási üzleti forgalom lesz itt, és ez a havi 120 pont, ez már egy rendkívül nagyon-nagyon erős menedzserüzletet fog jelenteni, de az is lehet, hogy szárnyaló menedzsert, vagy vezető menedzsert. A Forever Marketinget tekintsük egy picikét át, nagyon-nagyon röviden. A bónusz elszámolás alapja az ajánlott eladási ár, ugye ez a 43%, amit nagyon szépen elmondott Otto. Nagyon lényeges, hogy 2 egymást követő hónapban van előrelépés, 2 egymást követő hónap összesítésében. Ez fontos tudni, hogy ha picit megbillen az ember, akkor a következő hónapban még tud szépíteni. Egy üzleti szintről nincsen visszaesés és nincs előzés. Saját ereje alapján fejlődött ez a vállalat, tehát nem függ senkitől, ezért rettentően stabil, és hatalmas sikeres múlttal rendelkezik a vállalat, tehát tudunk rá támaszkodni. Nincs felét befektetési elvárás, olyan fogyasztási termékeket tudunk dolgozni, amelyet visszatérő vásárlók szeretnek. Rendkívül anyagi stabilitás jellemző a Forever cégre, ami azt jelenti, hogy 15-én mindig fizet neked. Amint említettem, ezt a vertikálisan integrált rendszert, ez az, amikor egy családfát építünk, egy óriási nemzetközi jelenléte van, ami azt jelenti, hogy globális üzletet lehet építeni. Otthonról, a laptopoddal, a szponzoroddal el lehet indítani nemzetközi üzletet is. Hogy milyen bevételi források vannak. Ugye egyrészt értékesíted a terméket, ott találsz egy profitot, az új csatlakozó forgalma után neked járó profit, hiszen te fedezted föl, te tanítottad meg az illetőt. Az új vásárlói bónusz, vezetői bónuszok, Eagle Manager programok, utaztatások, most ugye Görögországban lesz a következő, volt Légtahón, volt nem is jut eszembe most hirtelen, hogy hol volt az előző, Cancúnban, Mexikóban, akkor van egy olyan bevételi forrás, hogy egy autóprogram támogató rendszer, ami hát például 400 euró plusz áfa havonta, egy Global Rally nemzetközi utazás, csodálatos 5 csillagos ellátással a világ különböző tájaira, Chairman's bónusz, ami az elnöki profit megosztó, és van még egy úgynevezett gyémánt bónusz. Hát, hogyha csak ezeket végignézzük, bizonyára felmerül benned, hogy akkor itt tényleg lehet pénzt keresni. Bizony lehet pénzt keresni már a legkisebb szinten. Na, a gépkocsi ösztönző programra egy villanás, az utazásokra egy villanás. Itt a csapatunkban többen vannak, akik gyönyörűséges, szép utazásokon, jutalomból vettek részt, tehát Amerikában, Európában, mi is nagyon sokat utaztunk a párommal, úgyhogy azt lehet mondani, hogy az utazás ösztönző programok az egy csapatépítő, összetartó erejű.
és hát a 13. havi fizetésként apostrofált, de hát annál sokkal masszívabb és erősebb lehetőség ez az elnöki profit megosztó program. Ez akár a te neved mellett is állhat egy összeg, 1 év, 2 év, x idő, ezt ugye nem tudjuk előre megmondani. Vannak olyan jelenségek az európai piacon, hogy belép, és 2 év múlva iszonyat nagy pénzeket tud csinálni az illető, aki elindítja ezt az üzletet. Szóval nem tudjuk előre megmondani, a lényeg, hogy nagyon sokan vannak, akik már megcsinálták ezt az üzletet, és biztosak vagyunk abban, hogy te is közöttük lehetsz azoknak, akikre majd felnéznek az újak, akik indulnak, hogy hú, ez szép, ezt megcsináltad. A Forever Livingnél mi partnerek vagyunk, méghozzá Forever Living business tulajdonosok, tehát a Forever üzlet tulajdonosnak neveznek bennünket. Te is azzá válsz, amint aláírod a belépőlapot, és megvásárolod az első terméket, és kipróbálod, és ezzel élni tudsz, és nagyon-nagyon jól élni. Szeretnénk mondani neked, hogy akar pénzt keresni. Szeresd azt a lehetőséget, hogy a Foreverrel tudsz, mert egy jó üzleti csoportba tudsz tartozni, kezedbe veheted az életed irányítását, és a családod jövőjét is tudod biztosítani. Nagyon jó segítőid lesznek az úton, a közvetlen szponzorod, a menedzsered, a felső vonalad, és profi felső vonalak vannak itt, hát említést is kaptunk, ugye az én közvetlen felső vonalam, szponzorom az édesanyám, hát ő már 82 éves, tehát ő már élvezi a jogdíjas, nyugdíjas üzletet, de nagyon aktív a Vágási Aranka, akiről szó volt, nagyon aktív, full aktív a Berkics Miklós gyémánt menedzser, Vágási Aranka gyémánt zafír, majd erről érdemes kérdezgetni, hogy ez akkor mennyi menedzsert is jelent az első vonalában. A gyémántról elárulom, hogy 25-öt, és a Berkics Miklós fölött, aki segített a Miklósnak tájékozódni, meg egyáltalán megismerni, Szabó József, aki zafír menedzser, és hát afölött pedig egy olyan fiatalember, aki a világnak a non plus ultrája, number one-ja, Rolf Kip, aki kétszeres gyémánt, tehát 2x25 embernek tudott menedzserüzleti ötletet adni, akik meg is csinálták. Tehát az az igazság, hogy van, aki segítsen neked, mert mindenki azon dolgozik, és azon munkálkodik, hogy legyenek jó menedzserek, jól kereső menedzserek. Örömet tudsz lelni majd ebben a munkában, a családodban, a barátaidban, és ami nagyon fontos, hogy jó időt fogsz tudni magadnak teremteni. Egy olyan rendszerrel, ami érted fog működni. Úgyhogy várunk szeretettel a csapatunkba, regisztrálj, döntsd el, hogy megcsináld a menedzserüzletet, ha nem is lóhalálában, de hegymenetben, ahogy az Otto mondta, nagyon nagy szeretettel várunk a következő rendezvényekre, ami itt van, ugye a Turbostart 5-én, december 5-én, illetve a csoportrendezvényekre a különböző csoportokban a vezetők szerveznek találkozókat, és szeretettel várunk december 19-én, jelentkezz a vezetődnél, ha szeretnél eljönni a csoport karácsonyunkra. Meglepetés vendégek is lesznek a felső vonalunkból, még nem áruljuk el mindenkinek a személyét, de ott fogunk találkozni neves vezetőkkel, úgyhogy szeretettel várunk mindenkit, és jó gondolkodást, ne is gondolkodj, írd alá, és jó döntést, és szép estét!